Hogyan tudjuk a mesterséges intelligencia kínálta lehetőségeket kihasználni annak érdekében, hogy az anamnézis felvétel, illetve elődiagnózis készítés folyamatát automatizáljuk? A Medinet AI rendszere pontosan erre kínál egy praktikus megoldást. Ahhoz, hogy betegeinkkel megosszuk rendelőnk tünetellenőrző oldalát, illetve anamnézis felvevő oldalát, 3 lehetőségünk áll rendelkezésre. Egyrészt egy QR kódot generál a rendszer a rendelőnknek, ami egyedi a praxisunknak, és hogyha ezt kinyomtatjuk és kihelyezzük a várónkba, akkor ott beszkennelhetik telefonjukkal a betegek, és automatikusan átnavigálódnak a tünetellenőrző oldalra, így amíg várakoznak, addig már kitölthetik a kezdeti anamnézis felvételt, illetve el is készülnek az elődiagnózisok, mire a rendelőnkbe belépnek ők. A másik opció, hogy egy egyedi linket generálunk, amit otthonról elérnek, például jelen esetben megadtam azt, hogy Sebastian Klinika, és ha a sebastianklinika.medinet.ai címre navigál valaki a böngészőjében, akkor automatikusan a mi rendelőnknek a tünetellenőrző oldalán találják magukat. A harmadik lehetőség pedig az, hogy egy e-mailt küldjön ki a rendszer az adott betegnek, ilyenkor ugyebár rendelkeznünk kell a betegünknek az e-mail címével, és itt egy sablon szöveget be tudunk állítani, amit mindig felhasználhat a rendszer, de természetesen lehetőség van, hogy ezt később bárkinél módosítsuk. Itt például az e-mail tárgya módosítható, jelen esetben példaként csak Klinika ZRT tünetellenőrző és kitöltő meghívó, és itt is ezt a szöveget, illetve az aláírást is módosíthatjuk, és miután visszanavigálunk ide például a betegek oldalra, illetve a főoldalon is elérhető ugyanez a gomb, a tünetellenőrző küldés. Ha erre itt rákattintunk, akkor elkezdhetjük gépelni betegünknek az e-mail címét, ide beadtuk, itt a szöveg, amit akár itt is még szerkeszthetünk, egy példa megjegyzéssel, és ezt követően a küldés gombra kattintva automatikusan kiküldte az adott betegnek ezt a linket. Ilyenkor ezek az e-mail címek természetesen nem kerülnek tárolásra, illetve semmilyen más e-mailt nem fog a jövőben kapni ez a beteg. Miután kitölti a beteg pedig itt ezen a felületen, ahol most is vagyunk, fogjuk találni az ő kikérdezésének eredményeit, és gyakorlatilag egyrészt egy rövid összegzést találunk a betegről, hogy mi volt a kikérdezés eredménye, ezt úgy kell felfogni, mint egy rövid referálás a betegről, akár egy gyógyszerekkel kapcsolatos információkat is találunk, illetve azt a nyers beszélgetést, amit a rendszer folytatott a beteggel, azt is meg tudjuk könnyedén nyitni. A másik pedig ugyebár a diagnózisok listája, ahol a legvalószínűbb diagnózisokat fogjuk találni, és azoknak a részletes információit.